Maybe. Talán. Yes, sure. Igen, persze. Of course. Természetesen. You are right. Igazad van. It can hardly be so. Aligha lehet így. Very well. Nagyon jól. Most likely. Legalószínűbb. Most unlikely. Legvalószínűtlenebb. Not a bit, no such thing, nothing like that. Nem kicsit, ilyen nincs, semmi ilyesmi. I believe so, suppose so. Elhiszem, feltételezem. I doubt it. Kétlem. Naturally. Természetesen. No way. Dehogy. Exactly so. Pontosan így. Quite so. Egészen úgy. I agree with you. Egyetértek veled. I'm afraid so. Attól tartok.